Jó reggelt! Ó, jó reggelt, drágám! Wow, milyen a hajad? Hol lett ilyen szép? Jaj, hát... majd elmesélek mindent, de reggel van és sietnem kell az iskolába. Ó, nekünk meg a munkába. Szeretünk, kicsim. Én is. Én még elmegyek fürdeni. Rendben. És drágám, milyen a suli? Nagyon jó. Nagyon. Rendben. Tökéletes. Jaj. Apuci, majd tudtok venni a családi pénzből polcot? Bocsánat, most anyagokra költöttünk, de hogyha sikerül újra keresni, akkor persze. Köszönöm, apa. Gyere, csinálok neked reggelit, meg anyának. Ezt viszed a suliba? Igen. Készen vagyok. Ó, drágám. Csinálok nektek reggelit. Tessék. Ez itt az én reggelim. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Jó legyél. Jó leszek. Na, akkor mi is menjünk. A lányod azt mondta, hogy vegyünk neki polcokat. Jó, akkor majd veszünk. Jaj. De jó reggel van. Majd még kicsit fáradt vagyok. Na, nem tudom levenni a ruhámat. Na, végre sikerült. Ma úgy érzem, hogy ebben megyek. Tam-taram-tam, szia! Na, telefon, meg ki írt már? Ilyen korán reggel. Ja, már majdnem elfelejtettem. Tökéletes. Anya, apa, jó reggelt! Indulnom kéne az iskolába, keljetek fel! Jó reggelt, drágám, bocsánat, csak tegnap nem tudtunk elaludni, vagyis az én sem. Ez furi. Hát igen. Anya, te megint ebbe a ruhába vagy? Ez a másik ruhám, drágám. Ja. Mai nap lesz a gyűlés. Milyen gyűlés? Hát, semmi drágám, ez inkább a királynőkre vonatkozik. Jó reggelt! Jó reggelt! Parancsol valamit enni? Fifi, hercegnő. Ó, nem köszönöm, viszont a teát elfogadnék. Már is. Tessék, köszönöm. Majd a suliban eszek. Sziasztok! Kikísérjelek? Hát...
Nem is tudom, Dorina, akkor gyere. Utána pedig kimosom a ruháidat. Ó, köszönöm. Akkor legyen jó napod. Köszi, Dorina. Szia. Szia. Lalla, lalla. Mit szeretnének enni ma? Ó, valami jót. Ezt még kivasalom, ezt pedig beleteszem. Ja, ezt még át kell tennem. Bocsánat, hogy itt takarítok. Dün, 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 dün. Ó. De jó. Újabb sulinap, bár nem értem, miért örülök ennek. Mondjuk azért, mert van két legjobb barátnőm. Na jó, maradjon ez a telefon. Így. Ó, mit vegyek fel? Ezt fel. Anya, apa, jó reggelt! Ó, jó reggelt, drágám. Mindjárt elkészülünk. Rendben. Itt van valami érdekes. Nagy parfüm. Jó lesz ez. Mindig másik irányba folyam. Na mindegy. A többi nem érdekes. Ma nem eszek majd fent a sulira. Ó, készen is vagytok? Igen. Rajtatok mindig ez van? Nem, csak még nem mostuk ki. De nyugi. Jól van. Jaj, drágám, ma ne felejts el beiratkozni a foci, vagy valamilyen kézilabda, valamilyen csapatba. Rendben, anya. De lehet több is. Megyek, feltöltöm a kulacsomat. Mi? Ez eddig is itt volt? Úristen! Igen, és akkor így... Úristen, mi történt? Nagyon féltem. Úristen, mi történt? Gyertek velem. Oké. Csak betesszük ezt a szekrénybe. A kulacsomat akartam feltölteni éppen, amikor ezt a képet láttam. Úristen! Igen. Ez nagyon csúnya. Úristen. És ez kicsoda? És miért tette ki a suli? Nem tudom. Ez nagyon rosszul néz ki. Kérdezzünk meg egy tanárt. Először szerintem nézzük meg... Nem tudom. Ez most mi? Biztos, hogy gyerek viccelődni akar, hogy megszívasson minket. Lehet. Mindegy, kérdezzünk meg egy tanárt, de mielőtt megkérdeznénk, nézzük meg, hogy vannak-e még ilyen plakátok. Jó. Plusz, menjünk el reggelizni, mert éhes vagyok. Ennek bent a teremben, mindjárt meg. Többiek bent vannak a teremben? Mindjárt megnézem. Senki nincs a teremben.
Jó. Igazgatónő sincs itt. Úristen. Aló? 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 Hova lett minden tanár? Úristen. Várjatok, susogást hallok. Igen. Menjünk oda. Jó napot! Jó napot! Azt szerettük volna megkérdezni, hogy mi történt, gyerekek? Hát ott egy kép arról mármint erre gondolsz? Úristen, igen, az lent is van olyan kép. Hát, gyerekek, tudjátok, majd tájékoztatjuk őket a saját óráinkon, ugye? Igen. Rendben. Akkor majd megtudjátok az órákon, de addig is ezt kicsit letakarjuk. Hogy a többieknek nem mondjátok, majd mi szeretnénk bejelenteni. Addig menjetek enni. Dominik kísérd őket. Rendben. Sose legyetek egyedül tanár nélkül, rendben? Rendben. Vegyetek valamit enni, aztán mehettek. A konyhás néni sincs itt. Tudom. Akkor én is veszek enni. Én nem szeretem a barna kenyeret. Úristen, milyen jó választékok vannak. Eszek egy ilyet. Úristen, almát is eszek. Megettük. Rendben, akkor gyorsan tegyétek vissza, aztán menjünk, jó? Jó. Na, gyerünk, gyerekek. Jövök már. Na, maradjatok le. Jó reggelt, igazgatónő. Maradjatok itt, nem menjetek le. Jó reggelt, igazgatónő. Jó reggelt. Mehetsz felvilágosítani őket. Gyertek, gyerekek, lemegyünk az osztályba. Mi történik, tanárnő? Szóval, gyerekek, gyertek. Gyertek, szedjétek a lábaitokat, be kell érnünk az osztályterembe. Még ma. Mindenkinek el tudjak mesélni mindent. Micsoda? Szóval, jó reggel, gyerekek. Ezt itt töröljük le szépen. A mai napon egy ilyen személy tűnt fel valahol. Egyre többen kezdték el. Mi? Micsoda? Egyre többen kezdték el észlelni ezt a személyt, ezt a nőt. És félünk újra megtörténik az, ami 30 évvel ezelőtt. Mi történt 30 évvel ezelőtt? 30 évvel ezelőtt. Az a gonosz nőszemély mindenhol megjelent. Ezt körbeadom, hogy meg tudjátok nézni. Ez a gonosz nőszemély mindenhol megjelent. Most már majdnem minden parafatáblán, majdnem mindenhol kint van.
Nem szeretnénk, hogy újra beteljesüljön ez az egész. Ezért bezárunk olyan helyeket, kevesebb lesz az óra, előbb kell hazamenni, és mindenhova csak tanár felügyeletével lehet menni. Tesi nem lesz, hogy mi... Micsoda? Jupi! Na mindegy, tesi nem lesz. Mivel félünk, hogy egy tanár nem bír el ezzel a nővel, és így a tesit lefolyjuk, mert az egy teljesen másik teremben lesz. Úristen. Megrövidítettük a suli időt, azaz csak ebédig vagytok, vagy hát 1 órátok elmarad, abban az 1 órában fogtok ebédelni, és hazavisz titeket az egyik tanár. Szóval tanár felosztás lesz, és az titeket haza fog kísérni. Ha igényelitek ezt az alkalmat, így az iskola is tud pénzt keresni ebben a helyzetben. Persze nem biztos, hogy lehet, hogy csak kamusztak az emberek, de reménykedjünk abba, hogy kamusztak. Bár tényleg egyre több helyen teszik ki az ilyen képeket. Szóval, ja. Aki nem igényeli, vagy nincs rá pénze, itt most sajnos Rékát értem, annak nagyon kell vigyáznia. Én igényelem helyette. Ó, ez nagyon kedves gesztus, Sziszi. Szóval lehet hazamenni, és akkor most lehívom a tanárokat. Jól van. A tanár legalább 2 vagy 3 gyereket visz, hogy titeket és magát is meg tudja védeni. Mert tudjuk, hogy ez a nő azokra támad, akik gyengék, akik egyedül vannak, és akikre nem figyel senki. Szóval ti 3 gyerekek mentek Bori nénivel. Mehettek már is haza. Ugye, hogy elnézést, kérdeztek valamit? Persze. Ennek a horror nőnek mi a neve, vagy honnan tudjuk felismerni? Felismerni a ruhájáról, a hajáról lehet, és a ördögi tekintetéről. A neve pedig Bella. 30 éve egy tudós engedte szabadjára egy Halloween-i partin. Viszont ott 2 szellemírtó be tudta zárni, és gondolták, hogy nem jön ki. Akkor ti... Bocsánat, mi mehetnénk így 3-an? Persze. Akkor ti 3-an. Menjetek. Ez nekem nagyon rosszul esik. Dominik bácsival. És akkor... Akkor az angol tanárral menjetek. Pakoljátok el a cuccaitokat a szekrénybe, köszönöm. Úristen, ez nagyon rémisztő. Gyertek, gyerekek! Pakoljátok el a cuccaitokat, mi fogunk menni legelől. Bocsi. Jaj. Oké, ez az én szekrényem. Jó.
És hogyha valaki meglátja, de tényleg most nem kérek a viccekből, hogy úristen ott van, aki tényleg látja, az gyülekezik a saját bandájához. És akkor még kapunk tanárt. Rendben, köszönjük. Így mi leszünk így ötten, jó? Mondjátok el, hol laktok. És ilyen lassan, vagy hát lassan, kicsit futólépéssel így fogunk kihaladni a teremből. Cici, te pedig mostantól kicsit rövidebb szoknyákba, ha szeretnél szoknyákba járni, vagy inkább gatyába, vagy tudj futni, hogyha kell. Jól van. És ne féljetek, Bella az a fél, hát hogyha féltek, abból nyerít erőt. Ott van! Uáááá! Hol? Látni akarom! Mindenki! Vissza! Gyerünk a hátsó ajtón! Jól van, jól van, jól van. Futólépéssel befele gyerünk. Úristen! Mindenki befele. Gyertek, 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 gyertek. Úristen. Mindenki. Azaz, azaz. Úristen. Semmi pánik, gyerekek. Itt vagyunk, majd megvédünk mindenkit a tanárok. És akkor most a tanárok hazaviszik a gyerekeket, rendben? Rendben. Úristen. Mindig maradjatok tanár közelben. Akkor Dominik bácsi és Bruno bácsi fog titeket hazakísérni. Rendben. Akkor megint 3-assával, jó? Akkor kezdjétek ti 3-an. Dominik, Bruno, menjetek velük. Értettük. Hát csak te maradtál. Ó, kik lehetnek azok? Ó, jó napot, valami baj történt. Igen, Bella baj történt. Mi? Micsoda? Megvédem a gyermekemet. Igen. Szóval most az összes gyereket az iskolából hazakísértük. Rendben. Gyere, drágám. Ülj le. Legyen szép napjuk. Önöknek is. Úristen. Hát akkor várjatok. Mindent gyorsan. Maradjatok itt. Minden gyorsan megposzolok. Kész is. Az ügyes kezemnek hála, sehol nem tud bejutni. Az a gyilkos nőszemély. Kész. Köszi, apa. Na, most pedig valaki mindig fel lesz gyújtva a lámpa, rendben? Hogy azt higgye az a nő, hogy mi otthon vagyunk. Csak akkor mozdulhat ki itthonról, ha mi tudunk róla. Rendben, apa. Ó, már én is félek. Akkor, drágám, menjél lefürdeni. Ó, nagyon szép a hajad. Ki csinálta? Hát, igazából barátnőm vitte. Jaj, lettek barátaid, de örülök. Majd elmondom.
Majd elmondom. Készen vagyok. Na. Aj! Mi az? Bejelentésünk van. Bizony. Ó, mi lenne az? Kis testvéred lesz. Mi? Azaz! Csak nekünk kicsit nehéz lesz, de reméljük, te majd segítesz. Hát, persze. Ezt ki is lehet akkor dobni, majd holnap elmegyünk el bevásárolni. De anya, elmegyek én. Nem. Te biztos, hogy nem mész el egyedül bevásárolni. Tessék. Na, villany van. Ezt bezárjuk. Villany van. Ezt is bezártuk. Állj, anya, mielőtt bezárnál. Az mi? Ezek azok, amiket kaptam, ezért kell majd a polc. Oh. Ugye milyen szép ez a doboz? Igen. Kaptam ilyen kártyát, ilyet. Értem, akkor ezt gyorsan tedd vissza, mert... Igen. Jó. Akkor majd veszünk polcot. Na, mi jó itt? Kicsim, ne olvasd el a lámpát. Igen. Úgy nem tudunk aludni. Ja, mert mi van, ha jön? Úgy tedd ezt ide. Köszönöm. Igen, anya, és futottam az életemért. Persze a sporttudásom az segített a dolgom, de majdnem elkapott minket ez a Bella cucc. Ja. Már nem lehet kimozdulni se, megint. 30 éve. Majd elmeséljük, ha elég érett leszel rá. Jól van. Mert igazából mit nem vagy elég érett. Mennyire lehet rossz az a nő? Ja, ezt nem ide. Jó. Jó. Jaj. Ez úgy se kell már. Itt vagyok. Jól van. Akkor megyek, lefekszem. Jó. Itt vagyok majd fel holnap. Anya, ez még itt van.
Nem már! Ott hagytam a táskámat. És a könyvemet. És a másik telefonomat. És most sportra se tudok. Apa, ez a nő mindent elrontott. Gyere, drágám, ülj le. Jó, hogyha apás csevej van, akkor megyek, és megfürdök. Nem figyelj, drágám. Suliban nem nagyon szeretnélek elengedni. De hát, apa! Hisz ott vannak a barátaim. De komolyan mondom, nem akarlak. Viszont elfoglak, hogyha nem zárják be. Mi? Ezt hogy érted? Hát tudod, 30 éve bezárták az összes iskolát és mindent. De még nem zárták be. Szóval be tudlak adni egy foci egyesületnek. El tudunk menni oda, veszek rá jegyet. Úristen, apa, annyira köszönöm. Juppi! Semmi akadálya. Akkor megrendelem a jegyeket. Úristen, csak nem a focistáknál edzünk, de... Mi? Juppi, az lesz a világon a legjobb napom. Kapok focimezt, meg ilyet, meg olyat, meg amolyat. Mindent megrendelem, addig menj kérlek bújjágyba, jó? Úristen, már is, apa, nagyon köszönöm. Jó, ez nem is olyan könnyű. Félek. Ez nem történhet meg. Drágám, kész vagy? Persze. Rendben. Mehetünk. Készüljetek a leszámolásra. Au. Ez nagyon húzta a hajamat. Úristen, hogy néz ki a hajam? Jézusom. Ezt is felkapcsolom. Levegő és alvás. Nagy levegő és alvás. Gyere ide. Szia, drágám. Mi történt? Bella! Bella!
Csak nem az a Bella, aki 30 éve támadott meg. De mi? Úristen. Uramisten. Őröket is kell fogadnunk. Mindegy, nyugodj le, drágám, és aludj, jó? Mi mindent el fogunk intézni. Úristen, ezt el sem hiszem. Itt van. Az a nőszemély. Múltkor is óriási pusztítást lett. Gondolj el, akkor most miért? Ha tényleg igaz. Ezt inkább felkapcsolom. Jó ötlet. Ez nekem nem megy. Szegény vagyok, de nekem nem megy. Nincs olyan, amivel megvédettem magam. Anya, én félek. Drágám, a te korodban én is féltem, de mindannyian túl lehetünk, hidd el. Ez lehet, hogy csak egy mese. Gyere. Felkapcsoltad az összes villanyt? Igen. Nem lesz semmi baj. Megért. Gyere, korodra, máma. Úristen. Anya, anya. Anya vagyok. Csak egy buta álom volt. De akkor miért kapcsolódott le? A lámpa is. Anya? Aj, ne világíts már a szemembe. Mi történt, drágám? Rosszat álmodtam. Gyere, aludj itt velem. Jó. Akkor te? Ja, én majd alszok az ő ágyába. Áthozom a plüsseidet. Hidd el az én koromba. Én is féltem. Szóval köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a mai videót, ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Hamarosan jön a harmadik rész is. Sziasztok!